Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Újra eljött a január, és ismét itt vagyunk kedvenc helyünkön, a téli álmot alvó Dunaágnak a partján. És szokás szerint azért jöttünk ide, hogy kisorsoljuk az 50 szerencsés nyertest a tavalyi rekordlistás horgászok közül. Mellettem a szokásos sorsoló bizottság, akik ezúttal is nagy segítséget nyújtottak a cetlik legyártásában és a felkészülésben, Barnabás és Barbara. Az első 25 győztest Barbara fogja kihúzni, a második 25-öt pedig Barnabás. Szokás szerint néhány számmal kezdenék. 1171 rekordfogással zártuk a 2025-ös évet, ami még a tavalyi évet is felülmúlta. 77 horgász kapott kiemelkedően nagy halért járó garantált jutalomjegyet, és 511 név került végül a kalapba, vagy a szákba, amiből most 50-et fogunk kihúzni, és kezdhetjük is, akkor fogjuk létszeres a szákot, és akkor Barbara létszeres, akkor az első 25-öt húz ki. Első nyertesünk, Ajtai Roland Antal. Második Cinkos András. Kádár Imre. Csabai Ámos Áron. Ágoston Dávid. Fábián Ferenc. Horváth Péter. Sárosi János. Bonifer Tamás. Lővin Levente Krisztián. Csanálosi Csaba. Radóc Tamás. Pokornyik Lászlóné. Jámbrik Tibor. Vonnák Rihárd. Ferenci Norbert. Lackó Ferenc. Ambrus Valentin. Devecseri Norbert. Kibrák Zoltán. Fekete Zoltán. Rosonci Zsolt. Sági Krisztián. Juhász Gergely. Akkor a 25. Angyal Róbert, és akkor most cseréljetek, legyetek szívesek. Barnabás következik. Harasztosi Béla Tibor.
Elek Sándor, Fekécs Bulcsú, Horváth Zoltán, Fóris Benő, Dávid Lajos, Molnár Zsolt, Tóth Bence, Csendes Tamás, Kovács Sándor, Temesvári Ferenc, Dósa Csaba, Dr. Kristóf János, Csiszár Tibor, Fehér Ádám, Vitéz Norbert, Molnár András, Kovács Zénó László, Magony István Zoltán, Cservencsik Zsolt, Nagy Szabó László Olivér, Cine Norbert, Kovács Szilárdné, utolsó előtti, Szakácsi Zoltán, és az 50. utolsó nyertesünk Molnár László Antal. Köszönöm szépen, és akkor elolvasom újra a névsort. Ajtai Roland Antal, Cinkos András, Kádár Imre, Csabai Ámos Áron, Ágoston Dávid, Fábián Ferenc, Horváth Péter, Sárosi János, Bonifert Tamás, Lővin Levente Krisztián, Csanálosi Csaba, Radóc Tamás, Pokornyik Lászlóné, Jámbrék Tibor, Vonnák Rihárd, Ferenci Norbert, Lackó Ferenc, Ambrus Valentin, Devecseri Norbert, Csibrák Zoltán, Fekete Zoltán, Losonci Zsolt, Sági Krisztián, Juhász Gergely, Angyal Róbert, Harasztosi Béla Tibor, Elek Sándor, Fekécs Bulcsú, Horváth Zoltán, Fóris Benő, Dávid Lajos, Molnár Zsolt,
Tóth Bence, Csendes Tamás, Kovács Sándor, Temesvári Ferenc, Dósa Csaba, dr. Kristóf János, Csiszár Tibor, Fejér Ádám, Vitéz Norbert, Molnár András, Kovács Zénó László, Magony István Zoltán, Cservencsik Zsolt, Nagyszabó László Olivér, Cine Norbert, Kovács Szilárdné, Szakácsi Zoltán és Molnár László Antal. Nyerteseinknek gratulálok, február 28-áig vehetik át a nyereményüket az RDHS irodában, a többieknek pedig szerencsés horgász évet kívánunk 2026-ra, és találkozunk jövő januárban. Sziasztok!